Szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket, Városi Anyáknak ünnepségünkön. E szép nap alkalmával köszöntök minden édesanyát, nagymamát, akinek az arca örömtől sugárzik, mert gyermeke, unokája, rajongó szeretettel, virággal, dallal, verssel, saját maga készítette rajzzal köszönt fel. Így viszonozva azt a nagy szeretetet, amit édesanyjától és mamájától kap. Hiszen a szeretet a legmagasztosabb érzés, mely megszépíti életünket. S ha a szeretetet fokozni lehet, az anyai szeretet kerül a legfelső fokra. E gondolatok jegyében tisztelettel felkérem Rákosi Ferenc polgármester urat, hogy ossza meg a gyermeki gondolatait. Tisztelt ünneplő közönség, kedves édesanyák, kedves nagymamák! Az anyák napját hagyományosan május első vasárnapján ünnepeljük. Maga az ünnep nagyon régi, már az ókori Görögországban is tartották. A tavaszi ünnepségeket az anyák tiszteletére májusban szokták megtartani. A történelem során később is mindig volt egy olyan nap, amikor az anyákat köszöntötték. Az édesanyánk az a személy, akivel születésünkkor, de már előtte is először kapcsolatba kerülünk, és akivel ez a láthatatlan kötelék megmarad egész életünkben. Ő az, akihez örömünkkel, bánatunkkal fordulhatunk. Ő az egyetlen, aki mindvégig feltétel nélkül szeret, aki számára mindig mi, a gyermekei vagyunk a legfontosabbak, akárhány évesek is legyünk. Ő tartotta és tartja ma is össze a családot, jelenléte, gondoskodása, életünk része. Ő az, aki aggódik miattunk, aki őszintén örül sikereinknek, akihez mindig visszatérhetünk, és aki mindent megbocsájt. Május első vasárnapján köszöntsük tehát az édesanyákat. Ilyenkor illik legalább pár szál virággal kezünkbe odállni édesanyánk elé, megölelni, és akár egy szép verssel, vagy pár szívből jövő szóval felköszönteni. Szeretnék megemlékezni azokról az édesanyákról is, akik már nem lehetnek közöttünk, akik egy más dimenzióban, a mennyországból tekintenek ránk, és vigyáznak ránk, akárhány évesek vagyunk, akár a nagymamák, nagypapák, unokák. Mindenkinek az édesanyja föntről szeretettel tekint rá, és rá is gondoljunk ilyenkor, akár ha kimegyünk a temetőbe, egy szál virágot kiviszünk, köszöntsük meg őket is. Engedjék meg, hogy ajándékul, kedves édesanyák, egy nagyon szép verset hoztam önöknek, Jánosi Béla, májusi litánia az anyáktól. Anya, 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 hozzád méltó nevet neked kiáll. Mondjuk rólad, gyöngyvirág illatú, májusi szép litániát. Az anya világunk gyökere, az emberiség magva, öle társadalomnak. Az anya szeretet kemencéje, áldozat mágiája, a lemondáson lángoló pecsét. Az anya aranykapocs a család bibliáján, hűség aranyveretek, gyermekeknek aranyfoglalat. Az anya öröménekese, fájdalom hőse, szenvedés vértanúja. Az anya nedv a törzsön, lombkorona a fán, fészek az ágak sűrűjét. Az anya zengő kérdés, táruló felelet, megfejtett titka életünknek. Az anya szent, ki hordoz életet, szent ki életet ad, hős ki életet áldoz. Az anya szent rendeltetés, hivatás és beteljesülés. Az anya fehér galamb, amikor szeret, piros lóvér, ha szenved, fekete márvány, ha gyászol. Az anya a teremtés jókedve, az új szövetség jegye, a megváltás forrása. Az anya emberségünk záloga, a földkerekség sója, a kereszténység dicsősége.
Anya nélkül nincs élet, nincs lélek, nincs szeretet. Anya nélkül nincs mélység, nincs magasság, nincs kezdet és vég. Anya nélkül nincs mosoly, nincs könny, nincs május, nincs virág. Anya nélkül nincs cél, nincs munka, nincs öröm, anya nélkül nincs hit. Nincs hőszobor, nincs más mártír korona. Anya nélkül nincs jelen, nincs jövő, nincs történelem. Anya nélkül nincs szépség, nincs jóság, nincs üdvösség. Az anya nélkül nincs törvény, nincs büntetés, nincs bocsánat. Anya nélkül nincs ihlet, nincs képzelet, nincs költészet. Anyával mindent, anya nélkül semmit. Az anya Istentől vagyon időkön s világokon át, s íme mi emberek fiai, csókoljuk szeliden az anyák lábnyomát. Kedves édesanyák, mindenkinek nagyon szeretetteljes, nagyon szép anyák napját kívánok, és azt kívánom, hogy szeretteik, unokáik, gyermekeik egy-egy szálvilággal mindannyiukat köszöntsék, és mi a város részéről engedjék meg, hogy szintén köszöntsük Önöket egy nagyon szép műsorral. Köszönöm. Yeah.
sem teszek, amit nem szabad. A leges legjobb jelen én leszek, majd ha nagy teszek. De ezt a sok jóságot észben tartom, azért nem kell ilyen kicsit. Köszönöm, mert a csoport. Ráadásul ezt a csoport szívemre szeretettel, és sokáig sem nevetek, és sokáig számos évig boldogság. Yeah.